Sziasztok! Ebben a rövid videóban a könnyűgetésről lesz szó. Valószínűleg most mind ki fogtok röhögni, de ezt így tudom csak a legértelmesebben megmutatni, legérthetőbben. Szóval nagyjából egy ilyen pozícióban ülünk akkor, amikor a nyerekben ülünk, ugye a vállunk, csípünk és a sarkunk egy egyenes vonalat képez. És nagyon sokan azt hiszik, hogy a könnyűgetés az igazából csak egy olyan mozdulat, hogy fölállunk. De nem, a könnyűgetés az nem egy ilyen felállós mozdulat, mivel azt szeretnénk a könnyűgetésnél, hogy az alsó lábszarunk végig teljesen egyenes maradjon és stabil. Ezért, amikor látjátok, csak simán fölállok, akkor az alsó lábszáram is mozog, vagyis ez nem lesz egy effektív jó könnyűgetés, és össze-vissza fogunk mozogni a nyerekbe, és nem lesz stabil. Amit szeretnénk csinálni, az az, hogy nem felállunk csak egyenesen a nyerekben, hanem az alsó lábszarunk az egyenes marad, és amit fogunk csinálni, az az, hogy a derekunkat előre hozzuk, és így ezáltal itt a derekunk és a combunk egy egyenes vonalat fog képezni, és így ülünk vissza a nyerekbe. És igazából egy olyan mozdulat, hogy a derekunkat hozzuk előre egy egyenes síkba, és látjátok közben az alsó lábszaram pedig teljesen egyenes marad. Úgyhogy ezt a vonalat kellene követnetek a könnyűgetésnél, ezt mindjárt megmutatom, hogy ez lovon hogy is néz ki. Láthatjátok, hogy ezzel a mozdulattal az alsó lábszáram nem mozog, csak akkor, amikor a csizma segítségeimet használom. Így a lónak tisztán tudom majd adni a segítségeket, és nem fogok pattogni a hátába. Azt kell ilyenkor elképzelnetek, minthogyha a csípőtökkel a kezetek felé húzna egy kötéltiteket felfelé. Minden lónál egy kicsit másképpen kell emelkednetek, például ennél a lónál láthatjátok, hogy sokkal kisebbeket emelkedek, mint az előző lónál. Ez lótól függ, viszont fontos, hogy csak annyit álljatok ki a nyerekből, amennyit a ló dob rajtatok. Az egyik legnagyobb hiba még az, amikor az emberek a könnyűgetésnél próbálnak egy stabil szárkapcsolatot teremteni a lóval, és ezért a könnyöküket oda ragasztják az oldalukhoz, és befeszítik a kezüket. Ezáltal viszont a szárak nem lesznek stabilabbak, a szárak így az ülésetekkel, ahogy fölállogattok, folyamatosan mozogni fog. Úgyhogy a könnyűgetésnél a stabil szárkontakthoz nagyon sokszor a több mozgás jobb ahhoz, hogy minél stabilabb legyen, vagyis amikor felálltok, akkor egy kicsit az könnyökötöket kinyújtjátok, és amikor leültök, újra berogyasztjátok. Ez a két tipp remélem segíteni fog, ha még tanuljátok a könnyűgetést. Sziasztok!